anyádat, esik. Esik a jég. És szép nagy szemek voltak. Ilyen borsot. Mennyi felvétel? Jó, egy jó. Végtelenre van állva. Na jó, hogy elkaptuk ezt a jeget. Valahova meg kéne állni. Egyelőre ezek még nem nagyok. És mi megyünk délkeletre? Igen. Oké, gyerekek, mi megyünk alulra, jó lesz. Ott is egy nagyon durva. De berobbant ez a részét. Ez az első. Hát ez soha, mert ott is durran be. Itt előttem. Nagyon elkaptuk. Hol? Hát, magas, ilyen borsok voltak benne. Tehát az eső. Menjünk vissza és oldalról fogjuk látni. Ott ülök lesz a halkán. Azt itt durrannak be a cuccok. Nagyon elkaptuk azt is. Menjünk ki a jégből délkelet felé, mert nagyon vannak közepe a oldalon. Kimennék, ha az itt nem közepünk. Ez még mindig jég. Inkább szél legyen az eredményre, mint jég. Hát ezt nagyon elkaptuk, srácok. Azt a f***eget van. Nem baj, ez nem nagy méretű még. Menjünk ki belőle délkelet felé. Igen, de arra is. A szél is. Nem baj, ott egyre gyengébb. Jó, igen, tudom, hogy így ólóval fogják elvágni, tehát én mindjárt egy kanyar arra. Nem, bocsánat, még egyenesen. Na nézd, mekkora zuhatak. De kegyény. Jó, itt egy kanyar. És szerintem akkor itt az új hajtjány felé kéne menni, nem? Elmenjünk arra? Igen, Ja, szerintem. menjünk. Ja, hogy ez kellett volna. Igen. Nem jönnek voltak. Itt is van benne jég. Ja, ennyi De ezek nem olyan veszélyesek. Dehogy nem, egyre nagyobb. Jézusom, ezek már durvák. Ajjajjaj, meg. Menjünk ki belőle. Hát megpróbálok, de hát nézd oda, hogy csatkozom a jéget. Ki van. Hát tovább kellett volna menni. Egyelőre még nem szép a kocsi. Mi a van erre? Álljunk meg valahol, hogyha látsz tengőt, leállunk, akármi, volt elég, nem. Hát itt nincs semmi. Arra tudunk menni, egyenesen. De várj, itt a falnál be kéne valahol állni, mert szétveri a kocsit. Itt fák vannak. Sokat nem jön be. Esővel jön. És Ezek még csak 1 centisek. ezeknek még nincs bajuk. Na, patka van, Ott patka nem van. jó az itt. Jó az itt. Itt is ér, de annyira nem. Hú, de kegyetlen ez a jégverés.